Sziasztok! Na őszintén, mikor mozdultál meg utoljára úgy igazán? Nem a távkapcsolóért, nem a mosógép felé, hanem magadért. Mert nézd csak, én például most lóháton vagyok. És nem Hollywoodban, hanem itthon a falu szélen. És tudod mit? Fantasztikus érzés. Kicsit billeg, kicsit szokatlan, de pont olyan, mint újra hinni magadban. Az 50 nem azt jelenti, hogy lassítani kell, hanem hogy végre gyorsíthatunk, de az irányt mi határozzuk meg. Ki mondta, hogy sorozatokból kell inspirációt merítenünk, mikor a saját életünket is rendezhetjük? És miért ne lehetne ezt egy mozgással teli vígjátékban? A főszerepben te magad. Menj ki a szabadba, lovagolj, bicikliz, úsz, vagy táncold le a konyhapadlót. És ha első néhány mozdulat nyikorgós lesz, nem baj. A tested nem rozsdás, csak szüneten volt. Most ideje újraindítani. Igen, van, hogy nem sikerül elsőre. Kit érdekel? Ez nem verseny, hanem szabadság. Szóval, ha eddig azt hitted, hogy már minden kaland mögötted van, gondold újra. Most jön a legjobb rész. A rész, ahol végre magad miatt léphetsz porondra. Mozdulj, élj, mutasd meg, hogy van még benned kraft. Otthonka off, élet on. Most te jössz.